Először 1696. november 4-én könnyezett az ikon, amelyet ezután első Lipót osztrák császár Bécsbe rendelt. Az akkori Pócsközség lakosai hiába akadályozták testükkel a kép elszállítását, de az emberi hatalom még a mennyeieknek a terveit is keresztül húzta, fogalmazott ünnepi beszédében Kocsis Fülöp érsek metropolita. Hiába kapták meg a hívek a kép másolatát, az eredeti ikon elszállítása nem csak a helyiek, hanem a magyar nemzet fájó sebe is volt. A kegyképről készített egyik másolat azon 1715. augusztus 1-én újra könnyezett Mária Pócson, bizonyítva azt, hogy nem csak az ikon, hanem maga a hely is kiválasztott és szent. Azóta minden évben több ezren látogatnak el a rendezvényre. Vannak, akik gyalog teszik meg az utat otthonról Mária Pócsra. Most érkeztünk, mert éjszaka indultunk, egy órakor fáradtak vagyunk, egy kicsit feltöltődünk, aztán szétnézünk. Mária Pócs 10 éve vált nemzeti kegyhelyé, azóta egyre többen látogatnak el a búcsúba, amelynek most a 300. évforduló is különös aktualitást adott. Boldogan mondhatom, mert most már egy picit úgy empirikusan is, nem csak egy olyan rájelzésre satszoljuk meg a látogatókat. Évről évre növekszik. Az nem biztos, hogy az ilyen búcsúi rendezvények tömeggel növekszik, hanem az egész évben szépen elhúzódik, és megváltozott a látogatók szerkezete. Tehát amíg gyerekkoromban inkább egy kicsit olyan archaikusabb légkör volt tapasztalható, ma reggel 7-kor 5000 fiatal érkezett meg gyalog, akik a jövőt képviselik. Nagyon sok határon túli vendégünk van ezen kívül, tehát a szlovák ajkú, a ruszin ajkú vendégek igen megtalálják a kedvüket, de például ma több csoportunk az Egyesült Államokból. Az ünnepi szent liturgián számos egyházi vezető, a magyar püspöki kartagjai, valamint a környező országok görögkatolikus püspökei vettek részt. A hajdudorogi főegyházmegye tricentenáriumi programsorozata vasárnap a Nagyboldogasszony napi búcsúval folytatódott, amelyen felszentelték a békesség harangját, amelyet az ünnepi alkalomra készítettek.